Szerintem emlékeznek arra, amikor utoljára Őrsi Mátyás vendégem volt, arról beszélgettünk, hogy ő, aki ennyire kritizálja a kormányt a DK nevében, önnön nevében, a szakmája révén, a hivatása révén, a munkája révén, hogy fogadhatta el a külügyminisztérium jelölését egy nagyon neves, rangos posztra, nyilván jelölésre, aztán nem kinevezésre, amit egyébként is pályázott, és amely szervezetnek jelenleg is munkatársa alelnöki szinten. Akkor Őrsi Mátyás nagyon sokat magyarázkodott, nem csak itt, és a magyarázkodás kifejezést szándékosan használtam, mert hogy volt pártársai, barátai, ahogy én olvastam a Facebookon, szóval elég sokan támadták őt ezért, hogy miért is fogadta el Szijjártó Péter támogatását. Aztán most megírt egy levelet, és ebben egyebek mellett azt írja, a demokrácia megerősödésért küzdő globális nemzetközi szervezet élén nem állhat hitelesen olyan személy, akit egy a demokratikus intézményrendszer lebontásában elhíresült kormány jelöl. Őrsi Mátyás a vendégem, jó estét kívánok! Üdvözlöm. Jó estét kívánok! Egy hónapja, vagy mikor volt az ön jelölése? Több már? Kicsivel több, ez nyár elején volt. Nyár elején. Nyár elején még más volt az Orbán kormány. Igen, és ezt el is fogom mondani, hogy miért. Szeretnék visszatérni a jelölésre, mert én azt abszolút beláttam, és ebben biztosan én is valamit hibáztam. Ennek a jelölésnek a negatívumai rögtön láthatóak mindenkinek, aki a magyar közélettel foglalkozik és figyeli, míg az előnyei nem voltak láthatóak, vagy ezt én nem mondtam eléggé világosan. Egy pontot szeretnék elmondani a főtitkári programomból. Itt van ez az ENSZ. Az ENSZ-ben az elmúlt évtizedekben az a szó, hogy demokrácia kikopott. Ennek az egyik oka, hogy az ENSZ-en belül az autokráciák, notabene diktatúrák koalíciót képeznek, egyeztetnek egymással, egyeztetett állásponttal mennek a közgyűlés és a bizottsággyűlések elő. Előfordult olyan, akár hiszi a néző, akár nem, hogy egy globális problémában az orosz álláspontot a szír képviselő mondta el, mintha nem lenne neki más dolga, és mintha a damaszkoszi külügyminisztérium ezekkel foglalkozna mostanság. Az én elképzelésem az az volt, hogy úgy lehet ezzel szembenézni, hogyha nem csak az autokráciák fognak össze, hanem a demokráciák is. Ha csak annyit tudok megvalósítani az én programomból, hogy minden New York és minden genfi ENSZ tanácskozás előtt összehívjuk a demokráciák kormányait, hogy egyeztessenek programokat, egyeztessenek taktikákat, hogy vigyünk győzelemre háromból legalább csak egy ügyet, ha ezt nekem sikerül megcsinálnom, akkor azt mondom nekem, az is megéri, hogy a Facebookon a barátaim kritikusak rám, mert egy ilyen kormány jelölt. Tehát ez a döntés önmagában jó volt, én ezt maig is tartom, a kérdése az volt, hogy mi akkor változott. Akkor a kérdés az, hogy 2-3 hónappal ezelőtt más volt az Orbán kormány, ha most azt mondja, hogy a demokrácia, a demokratikus intézményrendszer lebontásában elhíresült kormány jelölését ön nem fogadhatja el. Az Orbán kormány júniusban még nem akarta a demokratikus intézményrendszert lebontani? Abszolút akarta, ugye létrehozta rettenetes módon a gránit szinárságú alkotmányt, amit már 7-szer módosítottak. Nagyon-nagyon sok szörnyűséget csinált az a kormány. Én ezt a magyarországi politikát nézem itthonról is, és nézem külföldről is, látom az elégedetlenséget, de azért emlékezzünk vissza arra, hogy amikor mondjuk Hillary Clinton, akkor még külügyminiszterenként Magyarországra jött, vagy számos nyugati vezető mindig úgy fogalmazott, hogy vannak vitáink, de azért tárgyalunk, mert szövetségesek vagyunk és barátok vagyunk. Az elmúlt időszakban én ilyet már nem hallottam. Na, várjon, mert most annyi mindenről esik szó, az ENSZ-ről. Nyártól idáig, ez volt a kérdés. Nyártól idáig, két dolog van. Vagy ön nyár elején még azt mondta, hogy lesz, ami lesz, ez az állás, ez nekem nagyon kell, inkább elviselem, hogy ez a kormány, amelyet én nem tartok demokratikusnak, vagy legalábbis a demokrácia lebontásán iparkodónak tartom, de azért az állás meg nagyon kéne, elfogadom. És akkor egyszer csak történik valami 2,5 hónap múlva, ami egyébként nem tudom, hogy mi történik, ami megváltoztatta az ön véleményét, vagy egyszerűen ön változott meg? Nem, elmondom, de nagyon kérem, nagyon könnyű ez, én Facebook szinten, hogy állásról van szó. Tehát nagyon komoly missziót képzeltem el. Tehát most az, hogy állásom volt eddig is, lesz ezután is, mert nagyon komoly elképzelések voltak, de a kérdés, hogy mi történt, kimondom, népszabadság. A népszabadság egy olyan eset volt, amely egyszer csak
szimbolikusan annyival erősebb volt, mint az összes többi, hogy végigsöpört a világon. Tehát olyat már láttunk demokráciáktól, hogy az alkotmánybíróság kicsit recseg, a média nem a legjobban van. Olyat nem lehet látni, hogy egy országon a kormánynak kritikus legnagyobb példányszámú napilapot egyik napról a másikra lecsukják. Még az archívumhoz sem lehet hozzáfolyni, ma már tudjuk, hogy kik fogják megvásárolni. Ez a történet olyan elképesztő erővel zugott végig a demokráciák világában, hogy itt ez a 2010 óta tapasztalható bizalomvesztés hihetetlen nagyon zuhant. Kik fogják megvásárolni? Olvastam a médiában, hogy igaz, nem igaz, azt olvastam, hogy Fidesz körüli oligarchák fogják. Ja, hát az kezdetektől fogva ez a hír járja, igen. Azt hittem, hogy most még egyet beültem, valaki bejelentette, hogy... Helyet cseréltünk, hogy még én itt ültem, és nem láttam éppen. Felvilladó hírként, bejelentették, hogy eddig, nem tudom, fölműves voltam, és meg népszabadság. Az összes eddigi rettenetben a népszabadság nem csak érdemben emelkedik ki, hirtelen olyan elképesztő szimbólummá vált, amely a korábbi eddigi hitelvesztéshez képest egy óriási zuhanás jelent, és ez számomra azt a problémát okozza, hogyha én ezt a pozíciót megnyerem, és szerintem megnyertem volna, akkor elmegyek egy olyan, vagy megszervezek egy olyan tanácskozást, ahol az autokráciák ellen kellett volna összefogni és születni, milyen mértékig fog ez rám is az én hitelemre kiterjedni, mennyire leszek megbízható, mennyiben lehet hinni abban, hogy itt nincs valami probléma az én hitelességemmel, elkötelezettségemmel. Várjon, hogyha küzdeni akart, már pedig küzdeni akart főtitkárként, és most a... Névlegesen vagy ténylegesen a főtitkár helyettese? Nem vagyok az, hanem a főtitkárt helyettesítem, amikor ő nincs ott. Ja, igen, tehát hogy... Elmondom, mi vagyok, de nem érdekes. De vezető vagyok. Ja, igen, de ennek a szervezetnek vezetőjeként küzdeni akart pont az ilyen rendszerek ellen, amely például Magyarországon szépen lassan ilyen és ilyen intézményeket épít le, alakít saját maga képmására és így tovább. Akkor ezt a küzdelmet, tehát a népszabadság megszüntetése miért nem egy újabb löketet adott ahhoz, hogy na jó, ne, a legközelebb az ENSZ főtitkári posztot is megpályázom azért, hogy az ilyen típusú lassan, alattomosan az életet, a demokráciát csorbító országokat én a saját eszközeimmel valahogy jobbra térítsem. Adott egy ötletet, hogy bekopogok Szijjártó Péterhez. Bocs, mégse. Nem, az lenne? Nagyon érdekes lenne, de a probléma abban van, hogy... Hát azt hiszem, hogy helyesen láttam, és ez persze a... Ugye itthon mindenki szint mindenkit, de külföldön én egy elég rendes hitelességet fölépítettem. Nem csak az itthoni politizálásommal, a liberális internacionálban, Európa Tanácsban, szóval sokan ismerik a nevemet, tudják, hogy miért léptem föl, miért álltam ki, miért dolgoztam. A probléma a hitelességgel az van, hogy nem tud csak a múltból táplálkozni. A mostani dolgoknak is meg kell ezt erősíteni. És én egy olyan veszélyt láttam ebben a népszabadságos történetben, hogy a jelölő kormánynak a hitele zuhan olyan mélységre, hogy az vagy veszélyezteti, vagy nekem már több tehertételt jelent, mint amennyi segítséget az, hogy formálisan jelöltek. Gondolkodtam én ezen is, ugye? Korábban mindig a partner országok az úgy, tegyünk egy gesztust. Hát, ha akkor majd megnyugszik, hát, ha akkor majd barátságosabb lesz, velünk tart. Szerintem, és úgy gondolom, hogy most a népszabadsággal elérkeztünk oda, hogy nem tehetik meg azt, hogy azt mondják, hogy business as usual. Tehát, hogy úgy folytassuk, mint ami sem történt volna. Tehát tényleg úgy érzem, hogy magát a jelölést is veszítette volna, de ha mégis más jelölt híján én vagyok a főtitkár... Leegyszerűsítve ciki lett volna. Ciki lett volna. És itt nem korábban lehet más... Korábban is ciki volt, és itt valami drámaian változott. És itt nem lehet úgy főtitkárnak lenni, tehát itt mindenképpen az adott országnak, anyaországnak kell jelölnie a főtitkár jelöltet? Úgy tudnám fogalmazni, hogy a nemzetközi diplomácia szokásai szerint ezt így szokták tenni, de lehet, hogy ebből lehetnek kivételek. Tehát akkor lehet, hogy még főtitkár lesz ön?
Hát én nem szeretném kizárni, mert ambícióim vannak, elképzelésének, ez nagyon nehéz, mert miközben gesztus nem akarnak tenni Magyarországnak, közben azért hát konfliktus sem akarnak vele csiholni. Tehát ez egy nagyon nehéz mutatvány lesz, ha létrejön. Ezt meglátjuk. Legutóbb a lengyel kormány mondta Tuskra, európai tanácselnökére, hogy ő nem fogja jelölni, de nem fogja megakadályozni sem, hogy megválasszák, tehát ez magában foglalt egy más lehetőséget. A demokráciák közössége nem az Európai Tanács, nem annyira jelentős, nem annyira ismerik, de ha csak ezeket meg tudom csinálni, akkor megéri. Meglátjuk, ne ígyunk a medve bőrére, a hitelességemet azt hiszem, hogy ezáltal meg tudom őrizni. Olyan sokan szitták, nyár elején nem gondolta azt, hogy lehet, hogy ennek a sok barátomnak, mert most nem a ellenfeleit vagy ellenségeit említem szándékosan, hogy ennek a sok-sok kritizáló barátomnak igaza van? Nem gondolom, azt gondolom, hogy ez egy helyes döntés volt. Akkor is, elmondtam, és most is. Igen, azt gondolom most is, hogy akkor egy helyes döntés volt. Ezzel kezdtük a beszélgetést, hogy elmondjam, hogy miket szerettem volna megcsinálni. Uh-huh. És akkor megkérdezném ezeket a barátaimat, hogy ezeket én megírtsam, akkor se. Tehát akkor sem szabad kézet fogni a Szijjártó Péterrel, egy újságíró azon dühöngött, hogy azt hittem a levelben, hogy köszönöm a támogatást, de hogy ilyet nem lehet mondani. Tehát olyan mértékig vadult el ez az ország, az én barátaim, a liberális értelmiségnek egy része is szerintem, hát magyar lett most abban az értelemben, hogy ez az embertelen sok indulat, amely az országot elöntötte, vagy az elmúlt 1000, vagy pedig az elmúlt 25 évben, ez rajtunk is, és hát ránk is hárul, és indulatosak vagyunk, nem gondolkodunk. Én odafigyeltem ezekre a kritikákra, én ezeket nagyon gondosan átgondoltam, egyiket se söpörtem le az asztalról, és azt gondolom, hogy helyes döntés volt az is, és helyes döntés volt ez is. Mikor fájdalmas is. Tanak főtitkást? Ez egy folyamat, a mostani főtitkár mandátum a július elején fog lejárni, tehát addig ez egy folyamat. Meglátjuk, ha nem leszek főtitkár, megtartom az állásomat, nagyon sok mindent tudok csinálni így is, nem annyit persze, mint úgy, tehát az ember szeretne többet tenni, az vesse rám az utolsó követ, aki nem szeretne többet tenni ilyen fontos ügyekben. Köszönöm szépen, hogy itt volt. Köszönöm a meghívást.